Jó reggelt mindenkinek! Kijöttünk egy kicsit féderezni. Szép vattáj. Kapás még nem volt. De lehet, az elmondottak szerint nem is lesz. Itt a horgásztársak azt mondták, hogy hete alig fogtak valamit vagy semmit. Még kárás se, pedig az itt igen jellemző. Végülis, ha mozog a kárász, vagy ha ugye tud az ember fogni, akkor általában jön a ponty is. De próbálkozik az ember mindennel. Most ugye nincs az a nagy meleg, de még az a víz nincs annyira lehűve. Csak találhat az ember, hogy mi lenne jó. Most ilyen fakhagymás cuccokkal próbálkozok, mert múlt héten arra volt kapás állítólag. Jó lenne meghalítani a botot valami. És kezd a szél is feltámad, az nem olyan jó. Majd jelentkezek még.